A Fiatal Vállalkozók Országos Szövetsége a kapcsolatépítésben segíti a vállalkozó kedvű fiatalokat, előadásokat, tréningeket szervez. Az elmúlt években az volt a tapasztalat, hogy csekély a fiatal korosztály vállalkozási kedve. Ennek ösztönzésére a visszanemtérítendő támogatásoknál kiírt pályázati korhatárt 30 éves korig emelték. A lehetőségek éppen az utolsó pillanatban vagyunk, hogy még be lehessen nyújtani a GINOP 522, és szorosan a GINOP 523 tartozik ide, és egyelőre Magyarországon, az Észak-Alföldi régióban van még nyitva, és hogy hosszabbították meg ezt a pályázatot. 18 és 25 év közötti fiatal vállalkozók, és a 25 és 30 között is lehet pályázni, de viszont az már teljesen betelt. Ez meg volt hozta százalékosan, 70%-a volt a 25-30 között, és ez teljesen betelt, ott még várakozók is vannak. Ezek alapján 2-3 millió forint visszanemtérítendő támogatást igényelhetnek a fiatalok. A pályázatokat a www.vállalkozmagyarország.hu oldalon kell beadni. Ezt egy személyes elbeszélgetés követi. A Szabolcsi régióban a Széchenyi Programiroda a mentor. A GINOP 522 az egy előfeltétele a pályázatnak, ami egy 72 órás képzés. Ez idő alatt vállalkozói kompetenciákat sajátítanak el a résztvevők, tette hozzá Malecki Tamás. A következő feltétel pedig egy elkészített üzleti terv. A jelentkezőknek rendelkezniük kell az adott régióban szereplő lakcímmel, megalapozott ötlettel, reális elképzeléssel és vállalkozói attitűddel. Nem lehet tulajdonosa más vállalkozásnak, illetve biztosítania kell 10% önerőt. Az elnyert pályázatból létrejött vállalkozást pedig legalább 3 évig fenn kell tartania. Sikeres elbírálás követően már következő nap be tudja adni a vállalkozáshoz szükséges dokumentumokat a pályázó. Az előregedő társadalomban az egyik probléma a generációváltás. Sok esetben nincs kinek továbbadni a cégeket, ugyanis a fiatalokban nincs meg a vállalkozói kedv. Ez vidékre kimondottan jellemző, minden harmadik bejegyzett fiatal vállalkozás ugyanis budapesti. Két hölgyel is beszélgettem, és igazából attól függetlenül, hogy beteltek a helyek, nem hozták az általuk is kívánt elvárást. Mindketten sajnos mondták, sajnálta, hogy egy picit tapasztalható, hogy a 25 éve alatti fiatalokat nagyon nehéz mozgatni, nem sok perspektívájuk van. Hát, hogy ez mindenki a hibája, nevelés vagy a következő, utána a következő generáció. Ez jó kérdés, ezen szerintem el kell gondolkodni, mert tényleg nagyon nehéz megmozgatni őket, és nincs cél, tehát céltalanok is. Így a legkönnyebb megoldás nekik, és főleg nyáron, egy akár külföldre mennek gyümölcsöt szedni, hajóra, ez tapasztalható. A 25 és 30 év közöttiek aktívabbak, bár a kormány pont a 18-25 közötti fiatalokat szerette volna megmozgatni. A beadott pályázatok nagyon sokrétűek, de a legnépszerűbbek közé tartoznak a kertgazdálkodással kapcsolatos tervek, illetve egy-egy szakma továbbfejlesztése kisvállalkozása, mint például egy fodrászat vagy kozmetikai stúdió kialakítása.